fogadja tőlünk szeretettel ezt a nagyon szépen köszönöm. És kívánom önöknek is, hogy megérjék ezt a kort erőben, egészségben, boldogságban. Hát úgy legyen. És köszönöm a lelkiismeretedre gondozását az én drága kis Jukkámnak. Elvesztett világháború, összeomlott tanácsköztársaság, román megszállás és állandó kormányváltások. Ebben a történelmi zűrzavarban született 1919. augusztus 13-án egy kislány, Irénke. Nagyon szépen köszönöm, nagyon-nagyon boldog születésnapot kívánjuk. Nagyon szépen köszönöm. A város nevében a legidősebb karcagin. Aki éppen a legfiatalabb asszony. Nagyon sok boldog születésnapot kívánok, erőben, egészségben. Köszönöm szépen. Tessék fogadni, szeretettel. És kívánom, hogy ön is érje meg ezt a kort, erőben, egészségben. Köszönöm szépen. Hogy sokáig vezessen még ezt a kisváros, szép és gazdagán. Köszönöm szépen. Jaj, bocsánat. Egy emléklap, és tessék fogadni tőlünk szeretettel. És Marikának. Kedves Irén, ugyanezt kívánok. Nagyon sok szeretettel köszöntöm 104. születésnapja alkalmából. Fogadja sok szeretettel tőlünk. És kívánok nagyon jó erőt, egészséget és hosszú, boldog életet. Nagyon köszönöm. A második világháború borzalmait is szülővárosában Püspökladányban élte át. Nem sokkal a front elvonulása után férjével úgy döntöttek, hogy új helyen kezdenek új életet. 7 éves kislányukkal és másfél hónapos kisfiúkkal szekérre pakolták minden értéküket, és nekivágtak a nagyvilágnak. A nagyvilág Karcagot jelentette, amelynek immár legidősebb lakosa. Én úgy tudom, hogy Budapesten van egy néni, aki talán 105 éves és Karcagon született. A Püspökladányban született Irénke már Szabó Józsefnéként hamar a legkeresettebb női szabók egyike lett Karcagon. Évtizedeken keresztül nemigen lehetett elképzelni olyan lakodalmat a városban, amelyhez a mennyasszonyi ruha okán ne lett volna köze Irénke néninek. Századik születésnapjára egy dubai nyaralást kapott ajándékba egyik unokájától, bár a 10. X után még szeretett volna Egyiptomba is elutazni. De a fáraók földje nélkül is teljes és párját ritkító életet él, immár többszörös díd nagymamaként.